5 országból több száz jelentkező közül csak a legjobb 10 jutott a döntőbe. Szerintem már most is igazi mestere vagy a hangszerednek. Micsoda energia van benned! Gyönyörű interpretáció. Hogy megmérettessék magukat a végső párbajon, Kiemelkedő produkció volt. Igazán gyönyörű volt. Szívvel, lélekkel játszottál, és benne volt minden szenvedélyed. ahol a Concerto Budapest szimfonikus zenekar kíséri őket. Megvan benned a képesség, hogy megérintsd az emberek szívét. Ez a legfontosabb dolog. Köszönjük, hogy részesei lehettünk ennek a produkciónak. Megújult zsűri. Csodálatos volt. Olyan költői volt. Írnál nekem egy dal csellóra? Igen. És majd együtt előadjuk. A klasszikus zene nemzetközi legendái. Igazán megérintettél minket. Zseniális volt. Nagyon büszke vagyok rád. Egy igazi fenomén. Forradalmian új, merész vizuális világ. Feszültség, izgalom, felejthetetlen zenei pillanatok. Ez egészen rendkívüli volt. Annyira könnyed és természetes volt, és olyan magabiztos vagy. Ez egy nagyon nehéz darab. Alig lehet levegőt venni közben. A befejező rész... Lélegzetelállító volt. Már most igazi virtuóz vagy. Ez a Virtuózok 10. jubileumi évad döntőjének második része. Bravo! Jó estét kívánok mindenkinek! Szeretettel köszöntöm Önöket a Virtuózok nemzetközi versenyének döntőjében. Eljött az este, amelyre mindannyian vártunk, amikor csak is a legjobbak állnak a színpadra. Ma este megtapasztalhatjuk, hogy a virtuózok valóban a klasszikus zene jövője. Ez nem csak egy motto. Ezek a fiatal tehetségek nem csak egyszerűen zenélnek. Zenéjükön keresztül történeteket mesélnek el és mély érzelmeket közvetítenek. Induljunk hát együtt erre a különleges zenei utazásra, amelynek ma érkezünk várva várt nagy fináléjához. Nézzük, kik foglalnak helyet ma este a zsűriasztalnál. Mindannyian a nemzetközi klasszikus zenei élet meghatározó alakjai. Világszerte koncerttermeket töltenek meg, és fiatal tehetségek ezreit inspirálják. És ma este ők azok, akik meghallgatják, értékelik a produkciókat és meghozzák a végső döntést. Az opera történetének egyik legnagyszerűbb és legbefolyásosabb énekese, egyben elismert karmester, Maestro Plácido Domingo. Maestro José Carreras, a 3 tenor legendás tagja, aki a világ színpadain hangjával generációkat varázsol el. Egy igazi példakép, aki jelenlétévelünneppé tesz minden pillanatot. Veronica Bocelli producer, menedzser, az Andrea Bocelli Alapítvány társalapítója, aki szívből dolgozik a művészet szolgálatában. Évtizedek óta azon munkálkodik, hogy a zene hidat építsen emberek és világok között. Dimas Kudaibergen, kazah énekes, zeneszerző, több hangszeres előadó. Klasszikus és tradicionális kazah elemeket populárisan ötvöző zenéje világszerte sikeres. Hauser, a 10 milliós követőtáborral bíró horvát sztárcsellista zenéjében nagy sikerrel ötvözi a klasszikus és a modern műfajokat. Évek óta visszatérő zsűritag és a Virtuózok program hosszú távú támogatója. Keller András, Kossuth, Liszt Ferenc és Prima Primissima díjas, nemzetközileg elismert magyar hegedűművész, karmester, a Concerto Budapest zeneigazgatója. Miklósa Erika, magyar koloratúr szoprán operaénekes, a világ legnevesebb operaházainak állandó vendége, a hazai és nemzetközi virtuózok műsorok állandó magyar zsűritagja. Mikko Kodiszoja, a Supercell társalapítója, világszerte ismert tech úttörő és mecénás, aki szenvedélyesen támogatja a művészeteket és a fiatal tehetségeket. Jelena Dudocskin, ukrán-amerikai szoprán, aki ikonikus színpadi előadásairól, valamint a kultúra szerepének globális szószólójaként ismert, emellett a New Englandi Kamarazenei Alapítvány művészeti igazgatója.
Újra itt vagyunk a kulisszák mögött a váróban, ahol az összes családtag együtt izgul velünk, és már készen is állunk a következő ország párbajára. Ez az ország pedig nem más, mint Magyarország. A két szuper tehetséges fiatalember, akik Magyarországot képviselik, Gáspár és Máté. Gyertek, srácok, csatlakozzatok hozzánk! Hello! Gyertek ide hozzá! Hello, Gáspár! Hello, hello! Hello, Máté! Szia! Hogy vagytok, srácok? Nagyon izgatott vagyok. És persze már nagyon várom a zenélést. Máté, te hogy érzed magad? Szintén én is nagyon izgatott vagyok, ugyanakkor nagyon jól érzem magam, örülök, hogy itt lehetek. Pietro, úgy érzem, ez ismét egy kemény párbaj lesz, és megint nagyon örülök, hogy nem nekünk kell zsűriznünk. Így igazán élvezhetjük a fellépéseket. Apropó zsűri, mindketten álló tapsot kaptatok múlt héten. Szerintetek sikerül felülmúlni az elődöntőben nyújtott teljesítményeteket? Szerintem ez a cél. Sok sikert kívánok nektek, szorítunk. Már csak élveznetek kell a zenét. Köszönöm szépen. Indulhatsz is a színpadra. Köszönjük szépen, Máté. Amíg Máté a színpadra érkezik, tekintsünk vissza arra, mennyi lelkesedéssel és odaadással készült erre a versenyre. Az, hogy a zsűri állva tapsolt a produkció után, egy meglepetés volt, nem számítottam rá. Máté, szervusz! Szívből gratulálok, hogy tovább jutottál. Óriási siker. Köszönöm szépen. A döntőre Liszt Ferenc zongora versenyét választottam. Van két olyan variáció, ami között nem tudok dönteni, ezért tanár úrnak a segítségére lenne szükség. Gyere, játszat, mutass! Szeretem ezt a Liszt művet, mert nagyon jó játszani, és az a tény, hogy zenekarral adhatom elő, az egy nagyon izgalmas és egy jó dolog. Én azért választanám inkább a másodikat, mert itt sokkal inkább azt érzem, hogy magadat, a te egyéniségedet, a te gondolataidat, a te érzéseidet jobban interpretálja ez a szélesebb tempó. Máténak a fizikális alkata is kiválóan alkalmas arra, hogy fölvegye dinamikába, hangerőbe a versenyt a zenekarral. Neki a szellemi, a zenei és a fizikális adottságai mind együttesen vannak jelen a színpadon. Nagyon örültem a találkozásnak Ács János karmester úrral. Hoppá, nem kell. Kicsit. A végén egy kis lassítás? Egy picit, jó? Rendben. Sok tanácsot kaptam tőle. Az elődöntőben a zsűri azt mondta nekem, hogy Liszt Ferenc DNS-ét érezték a játékomon. Imáron a fináléba lesz arra lehetőségem, hogy egy jelentős Liszt-művön ezt közvetíteni tudjam. Köszöntsük a virtuózók színpadán Mátét! Ifjú zenészként már sok helyen felléptél, és már számos eredménnyel büszkélkedhetsz. Miért fontos számodra mégis a virtuózok? Számomra azért nagyon fontos, hogy itt a virtuózok színpadán megmutathassam a tudásomat, mert ezáltal is tudom terjeszteni a klasszikus zene szépségeit, kifejezetten a magyar zene szépségeit, hiszen csupa szenzációs magyar művekkel jelentkeztem. Szerintem éppen ettől szép ez a műsor. Nagyszerű válasz, köszönöm. Valóban érezni lehet azt a szeretetet, amit a szívedben hordozol. Ez igazán szép, és a magyar zene iránti szereteted is. Ami a média segítségével tényleg sok emberhez el fog jutni. És ha már itt tartunk, azt hiszem, Jelenának lenne pár kérdése hozzád. Olvastam, hogy a Liszt zongora versenyt fogod játszani, és már nagyon izgatott vagyok, mert imádom Liszt zenéjét. Liszt mindig is az egyik példaképen volt, és az egyik kedvenc zeneszerzőm, és azt is olvastam, hogy számodra nagyon fontos a hitelesség. És úgy tudom, hogy a magyar népzene is közel áll hozzád. És azt is látom, hogy még soha nem léptél fel zenekarral. Jól mondom? Valóban nem sokszor léptem fel zenekarral, egész pontosan csak egyszer, néhány évvel ezelőtt, viszont ezért is nagyon izgalmas lesz előadni ezt a szuper zongoraversenyt, és nagyon várom már ezt a lehetőséget.
Köszönöm. Ma este Máté egy különleges darabot választott, Liszt Ferenc S-dur zongora versenyét. Ez a mű egyszerre kápráztat el bravúros technikájával, lírai szépségével és drámai kifejező erejével. Ez a darab tökéletes lehetőséget ad arra, hogy Máté tehetsége minden oldalát megmutassa. Elérkezett hát a pillanat, a színpad a tiéd, Máté. Gyerünk, Máté, gyerünk!
Bravo! Wow. Gáspár! Ismét sikerült magasra tenni a mércét. Még magasabbra, mint a múltkor. Ez tényleg lenyűgöző volt. Teljesen el vagyok bűvölve. De tényleg. Majdnem feljöttem a színpadra, úgy éreztem, mintha szányra kelt volna a zongora. És te repülnél vele. Hihetetlen, tényleg hihetetlen. Jelena, egyetértesz velem? Már csak azt vártam, hogy egy húr elpattan, aztán jöhetett volna a tűzijáték. Na, az lett volna az igazi. Majdnem megtörtént. Majdnem. Nem mondhatok más, mint hogy gratulálok. Ez egy nagyon nehéz versenymű, de gyönyörű is. Igazán remekül játszottál, szerintem szívvel, lélekkel, és benne volt az előadásodban minden szenvedélyed, és ez egyértelműen látszott. Az egyetlen tanácsom számodra a jövőre nézve, hogy legyél bátrabb, szabadabb, kicsit lisztesebb. Liszt ugyanis egy igazi bajkeverő volt, kicsit olyan, mint te, szabadon improvizált, minden művében. Ez a mű is az ő improvizációja, tehát amikor már minden a kezedben van, érdemes egy picit elrugaszkodni, hogy úgy tud átélni, mintha éppen improvizálnál. És akkor neked is megadatik a szabadság. Úgy játszhatod, mintha éppen akkor találnád ki. Ez teremti meg azt a hangulatot és azt a szándékot, amely Liszt zongora játékát jellemzi. Ez tehát a következő lépés számodra, hogy még közelebb kerülj Liszthez. Tehát gyönyörű volt, gratulálok, csodálatos produkció volt. Erika, egyetértesz Jelenával? Több Liszt kellett volna? Én azért nem értek egyet, mert nyilván mindenki akar valamilyen lenni művészként, de én szerintem te maradjál csak Paládi Máté. Nekem annyira tetszik a stílusod, tehát van egy nagyon jó stílusod. Elképesztő jól tudsz a zenész kollégákkal is kollaborálni, tehát hogy ott vagy. Úgyhogy hát én csak minden jót tudok neked kívánni, és azt a fajta hitet, amiről beszéltünk az elődöntőben, a magyar elődöntőben, azt tényleg ne veszítsd el, mert annyi minden beleraktál ebbe a darabba, abból a fájdalomból, a sok lemondásból, abból a környezetből, ahonnan jöttél, az a sok minden, ami ott ért, és ami itt ért téged. Szóval maradj ilyen, amilyen vagy, és ebből soha ne hagyj alább. Úgyhogy én örök rajongód maradok. Köszönöm szépen. Mindannyian rajongói vagyunk, ez biztos. Teljes mértékben. Maestro José Carreras következik. Mit gondolsz, volt szenvedély a produkcióban? Szerintem volt. Liszt minden művében ott kell lennie a szenvedélynek. Mert ő a szenvedély mestere volt. Meglepődtem, mert olyan szerénynek, visszafogottnak, mégis bátornak tűnik ez a fiú. A zongorához ülve azonnal izgalmas és karizmatikus előadóvá válik. Úgyhogy gratulálok ehhez a szerintem nagyon szép előadáshoz. Köszönjük, Dimás. Te kivel értesz egyet? Zenészként nagyon inspirálónak találtam a produkciódat. Szívből köszönöm a kivételes munkát. Szerintem 100%-os volt. Mind a technikád, mind a szenvedélyed. Annyira érzéki volt, és egyszerűen nagyon élveztem. Gratulálok. És hadd mondjak nagy köszönetet a csodálatos zenekarunknak is. Igen. Köszönöm szépen. Köszönöm, és különös köszönet illeti legendás karmesterünket, Ács Jánost. Köszönöm szépen. Elképesztő volt. Valóban elképesztő volt. Remélem elégedett vagy a produkcióddal. Boldog vagy mindig ott motoszkál benned, hogy ez még lehetett volna jobb is. Melyik típus vagy? Hát persze még sok lehetőséget látok arra, hogy esetleg valamit másképp csinálni, vagy más gondolatok jönnek majd idővel, de úgy gondolom, hogy mégiscsak az egyik legfontosabb dolog, hogy itt és most ezen a színpadon ez a Liszt S-dur zongora verseny úgy hangzott el, hogy az üzenetet, azt a hangulatot, azt közvetíteni tudtam ezzel, úgyhogy ez szerintem már egy öröm. Úgyhogy köszönöm.
Nagyon-nagyon köszönjük. Most pedig indulhatsz a váróba. De hamarosan újra találkozunk itt a színpadon. Bravo! Bravo! Most nem lennék Gáspár helyében, de biztos remekül fog játszani. Bármit megadnék, hogy ilyen tehetséges legyek. De ahogy már említettük, a mérce nem itt van, nem is itt, hanem az egekben. De tekintsd ezt motivációnak, mert most rajtad a sor, hogy elkápráztass minket a virtuózok színpadán. Sok szerencsét! Mutasd meg, mit tudsz. Köszönöm szépen. Hajrá! Rendben. Várnak rád. Gáspár! Szorítunk! Bravo! Ez az egész verseny nekem egy nagy kihívás. Persze egy nagy öröm mellett is ötletek, de egy nagy kihívás azért, mert ugye 8 év után visszajönni a virtuózoknak a színpadjára, nekem azért nagy dolog, mert mégiscsak meg kell mutatnom a közönségnek, meg a zsűritagoknak, hogy mennyit tudtam ez alatt a 8 év alatt fejlődni, és hogy hova jutottam a hegedűben. Nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy itt lehetek, és hallhatom, ahogy zenél. Nagyon tetszett. A játékod igazán elegáns volt. Köszönöm. A zsűri kritikáját meghallgatva nagyon jó szívvel mentem le a színpadról. Annak a hatása, hogy sok ember, aki a zsűriben ott ült, azokat már régebb óta is ismertem. Ez egy jó fajta módon inspirált engem. Ugyanúgy szerettem volna megmutatni, hogy hova sikerült eljutnom. A döntőben természetesen saját magamtól a legjobbat várom el, hogy a lehető legjobbat tudjak magamból kifacsarni, és azt, hogy ezt át tudjam adni a közönségnek. Úgy, ahogy most a döntő előtt, igazából egész életem során azzal kellett küzdenem, hogy mivel zenét családból származok, és mert többen is ismernek, ezért nekem van egyfajta elvárás az emberektől. Valamilyen módon ez nem feltétlenül jó dolog, de én igazából csak a jó dolgokat szeretném ebből kivenni, inspirációként felvenni, és csak is magamra rátenni, úgyhogy ezzel még jobban tudjak teljesíteni. Gáspár! Üdv újra a virtuózók színpadán! Itt is vagy. Egy igazán rendkívüli zenészt köszönhetünk. Mindenki azt mondja, hogy nagyon szenvedélyes vagy, és hatalmas technikai tudással is bírsz. A dicséret motiváló, de egyben kihívás is, mert egyre magasabbra kerül a léc, ezt te is tudod. Úgy látom, Keller András szeretne egy kicsit kíváncsiskodni. Hello, Gáspár. Hogy érzed magad? Nagyon izgatott vagyok. Tele vagy friss energiával. Igen. Hallottam, hogy tegnap este egy Beethoven hegedű versenyt játszottál. Hűha! Igen, még Londonban. Hűha! És ma mit fogsz játszani? Mendelssohn E-moll koncertjének első tételét. És holnap mit szeretnél játszani? Még nem tudom. Minden napra jut egy koncert. Igen, hűha! Alig hiszem el. Ez a Mendelssohn mű talán a legnépszerűbb az összes hegedű verseny közül. És valószínűleg a legkedvesebb is. Mi a célod ezzel a művel? Úgy érzem, ebben a darabban rengeteg érzelem van. Az érzelmek hiteles átadása óriási feladat, mivel a darabban folyamatosan új történetek bontakoznak ki. Szenvedélyes zene, tele van érzelmekkel. Az igazi próbatétel az, hogy ezeket az érzelmeket és hangulatokat valóban életre keltsük. Készen állsz rá? Igen, remélem. Megteszek minden tőlem telhetőt. Sok szerencsét! Egy különleges zenei élmény vár ránk, tele szenvedéllyel, virtuózitással és lélekig hatoló érzésekkel. Köszöntsük hatalmas tapsal Kelemen Gáspárt! Ez a pillanat a tiéd, senki másé. Gáspár! Ideges vagy? Nem, úgy gondolom, hogy nagyon jól fog teljesíteni, nagyon jól fog szerepelni. Már várom, hogy halljam ezt a Mendelssohn művet.
Bravo! Bravo! Bravissimo! Bravissimo! Gáspár! Bravo, Gáspár! Láttad, hogy állva tapsolt a zsűri? Láttam, nem jutok szóhoz. Nem jut szóhoz? Tényleg nem. Akkor majd én beszélek helyetted. A léc olyan magasra került, hogy az már elérhetetlennek tűnik. De hogy Keller András mit gondol, az már más kérdés. Hát én sem jutok szóhoz. Nagyon büszke vagyok rá. Bravo, bravo, bravo! Keller András nem jut szóhoz. Ez már jelent valami. Nincsenek jó szavaim, mert olyan nagy pillanatok voltak, amik biztos, hogy számomra felejthetetlenek. Pontosan ezt kívánom, amikor elmegyünk egy koncertre, hogy élményt kapjunk, hogy meglepjél, hát eléggé ismerem a művet, és olyan dolgok voltak benne, amit még soha nem hallottam, és ezért én végtelenül hálás vagyok, és azt hiszem valamennyien nagyon hálásak lehetünk, hogy hallhattunk téged itt ma. Köszönöm. Maestro Plácido Domingo, te is keresed a szavakat? Oh my God. Te jó ég! Egyszerűen lenyűgöző volt. I grow up with this concert. Ezt a hegedűversenyt sokat kísértem fiatalabb koromban zongorán. Nem zongoráztam túl jól, de a konzervatóriumban az összes hegedűs megkért, hogy kísérjen őket. Ez a mű már önmagában is lenyűgöző, de amit te tettél vele, Gáspár, az valóban felemelő élmény volt. Csak így tovább. Fényes karrier áll előtted. Köszönöm szépen. Tényleg? Bravo, micsoda dicséret. Nem is tudom, úgy érzem, vissza kell tekerni és újra nézni, mert szinte lehetetlen egyszerre felfogni ezt a sok csodálatos dicséretet. Egy kérdésem lenne. Hogy fogsz ezek után aludni, amikor ilyen elementáris művészi erő járt át? Jó kérdés. Tényleg újra kell majd néznem. Szinte hihetetlen. Majd alszol pár nap múlva. Ez az energia még sokáig dolgozni fog benne. Hauser, mi volt az, ami ennyire megérintett, hogy állva tapsoltál? A hangokat bárki megtanulja, bárki el tudja játszani őket. Sok zenésznek jó a technikája, de a te előadásmódod teljesen egyedülálló. Megvan a saját kifejezésmódod. Megmutattad nekünk a saját világodat, teljesen egyé váltál a hegedűvel. Szinte úgy tűnt, mintha nem is érzékelnéd, hogy a színpadon vagy. Teljesen átadtad magad a zenének. És igazán különleges volt látni, hogy egy ilyen fiatal fiú már ilyen érett módon képes zenélni. És ez igazán megható volt. Van benned valami egészen egyedi zeneiség, és ez hatott rám a legmélyebben. És ez a hangzás, a gazdag hangzás, egyszerűen gyönyörű.
Megvan benned a képesség, hogy megérintsd az emberek szívét. És ez számít a legtöbbet. Ez a legfontosabb dolog, hogy megkönnyezzék a zenédet. Még egyszer gratulálok, biztos vagyok benne, hogy fényes karrier áll előtted. Csak így tovább. Folytasd, amit csinálsz. Bravo! Ezt nagyon szépen mondta Hauser. Gratulálok még egyszer. És ne légy ennyire szerény. Lehetnél kevésbé szerény. Annyira jó vagy. Maradj szerény, szerintem. Szerintem meg ne. Gáspár. Gazi, emlékszel rá, amikor először voltál, azt hiszem 7-8 éves voltál, amikor először voltál a Virtuózokban? És bejöttél dulva-fulva, hogy mikor lesz már vége, mert te focizni szeretnél. És akkor így mondtad is, hogy te focista leszel inkább, meg most ez így most jó, eljátszod, de majd focizol. Most is nagyon várom, hogy focizhassak. Igen? De én azért örülök, hogy ilyen gyönyörűen megedültél. Nagyon gratulálok szívből. Jó, hogy ezt választottad. You can now. Most már lazíthatsz a váróban. Pietro és Gabi már várnak rád. Szép volt! Köszönöm. Őszintén úgy érzem, hogy veletek kapcsolatban már minden dicsérő szó kevésnek tűnik. Elégedett vagy a produkcióddal? Szerintem olyan nincs, hogy valaki tökéletesen játszik. Mindig lehet fejlődni. Mindig lehet egy-egy futamot még jobban vagy másképp játszani. De összességében elégedett voltam, és örülök annak, amit elértem. És legközelebb még jobb lesz. Gratulálok mindkettőtöknek. Én is. És most következik a verseny nehéz része. Pontosan, de szerencsére ez nem a mi feladatunk. Tényleg szerencse. Kedves zsűri, nehéz döntés előtt álltok. Két kivételes tehetség felejthetetlen produkciókkal örvendeztetett meg minket. Most pedig eljött az idő, hogy értékeljétek őket. Bizony. Jelena első észrevétele teljesen helytálló. Liszt valóban a romantika rockstárja volt. Igen. Tudod, mit csinált? Kacsingatott a hölgyekre, a közönségre, miközben játszott. Pontosan. Szóval tényleg kicsit improvizatívabban kell játszani. Inkább olyan extravagáns személyiség volt, őrült volt. Igen. Az emberek elájultak a koncertjein. A nők a lábai elé vetették magukat. Az emberek odajöttek, és... Szóval Liszt számomra nagy példakép. Fogalmazzunk így. Szóval ilyen karizmára van szükség. Karizma. És technika. Nem lehet szögletesen játszani. Úgy biztosan nem. Nem tudom, hogy döntsek. Erika. Gondban vagyok. Ezért is lennék kíváncsi, milyen gondolatok és érzések vannak most benned. Nem tudom, mit tegyek. Ki tudnék szállni ebből csak egy pillanatra? Telefonos segítséget vennél igénybe? Persze, de ugyanezt mondta nekem. Ott van neked András. Akkor talán José Carrerasnak van valami tanácsa. Tanács? Igen, hogy könnyebben döntsenek. Örülnék, ha lenne tanácsom, de sajnos nem értek ennyire a hegedűhöz. Ez a helyzet. Én sem. Ne próbálj kibúvót keresni. Egészen elképesztő volt. Le vagyok nyűgözve. De ti is a dallamok szakértői vagytok, szóval... Igen. Lehetnek érzései. Nagyon dallamos volt. Mindketten csodálatos dallamokat formáltak, és a legátójuk szinte énekelt. Annyi biztos, hogy darra fakadt a hangszer a kezükben. Számomra úgy tűnt, mintha teljes szívéből szeretné a darabot, és a darab is őt. Ennél többet nem is kell tudnunk. Így már meg is van a nyertes. Pontosan. Veronika, mi a véleményed? Ez egy jófajta dilemma, amikor azért nehéz választani, mert bármelyikük megérdemelné a szavazatot. Mert ez azt jelenti, hogy mindketten hihetetlenül jók voltak. Egyikük ezért, másikuk azért. Csukd be a szemed, és szavazz arra, aki a szívedhez szólt. Számomra a hegedűs lesz az. Nem csak amiatt, amit az arcotokon láttam, miközben hallgattátok, hanem mert egyszerűen teljesen egyé vált a hangszerével. Ott van benne a személyiség, a kisugárzás, az erő. És valóban képes volt különböző árnyalatokat megmutatni. Megvan benne a lágy érzékenység és a mély erő is. Pedig még nagyon fiatal, hiszen még csak 16 De éves. szerintem már most profi. Igen, ő a legprofibb. Készen áll.
Pontosan. És te, Mikó, mit gondolsz? Hallottuk a zenészek vélekedését. De a közönségben nem mindig csak zenészek vannak, hanem más háttérrel rendelkező emberek is. Szóval milyen érzések vannak benned? Nagyon nehéz megmondani. Mindketten lenyűgözőek voltak. Kicsit különböző energiákkal. Ha a játékok világához hasonlítanám, olyan volt, mintha Máté az első körben, a Brawl Stars döntőjében egyedül legyőzni az egész ellenséges csapatot, majd utána jön Gáspár, és ugyanezt megcsinálja a második körben. Akkor most ki a jobb? Ki tudja? Azért nehéz, mert szerintem mindkét srác koncertjére vennénk jegyet. Igen, de a kettő több pénzbe kerül. Előbb meg kellene keresni az árát. Kedves zsűri, lejárt az idő, meg kell hoznotok a döntést. Kérlek, vegyétek elő a tableteket, és szavazzatok. Máté vagy Gáspár? Az egyik elképesztően tehetséges zenész, vagy a másik? Mindenki leadta a szavazatát, a végső döntést pedig a műsor végén áruljuk el. Most tartunk egy rövid szünetet, de még sok fiatal tehetség produkciója vár ránk. A Virtuózók 10. jubileumi évadának nagy döntője hamarosan folytatódik. Egy újabb döntés született, de csak a műsor végén fogjuk felfedni. Addig azonban még egy pár baj hátra van. Az elődöntő során nagyon izgatott és boldog voltam, hogy lehetőségem nyílt ilyen neves zsűri előtt játszani. Rengeteget jelentett számomra, hogy a zeném által megoszthattam minden érzelmemet és érzésemet a közönséggel. A döntőre Pablo de Sarasate Zigeunerweisen című darabját választottam. Ez a mű nagyon közel áll a szívemhez, mély, személyes kapcsolatot érzek vele. Először 12 évesen hallottam, és attól a pillanattól kezdve arról álmodtam, hogy egyszer eljátszhatom. Ez az álom hatalmas motivációt adott, hogy fejlődjek hegedűsként, és egyszer elérjem azt a szintet, hogy előadhassam. Egy évvel később már el is játszottam először nagy sikerrel. Most 5 évvel az utolsó előadás után nagyon boldog vagyok, hogy újra játszhatom ezt a darabot. Ne túl sokat, csak egy kicsivel többet. Oké, mindent meg tudsz oldani dinamikával. Nem kell túl sok hang. Rendben. Tegnap lehetőségem nyílt találkozni Ács János karmesterrel és próbálni vele. Úgy érzem, nagyon hasonlóan értelmezzük a zenét, és igazán hálás vagyok, hogy együtt dolgozhatunk. Már néhányszor volt alkalmam szólistaként zenekarral fellépni, bár nem olyan gyakran, mint szeretném. Minden alkalom egy új és egyedi élmény, és megtanultam, milyen fontos, hogy a hangzást úgy alakítsam, hogy az illeszkedjen a zenekarhoz. Igazán megtisztelő számomra, hogy a zsűri beválasztott a döntőbe. Remélem, hogy nyugodt tudok maradni majd a színpadon, és élvezni tudom a pillanatot. Így teljes mértékben ki tudom majd fejezni mindazt, amit érzek, nem csak a közönség, hanem a zsűri felé is. Üdvözöljük a színpadon a csodálatos zenészt, Urost! Úgy tudom, hogy Dimás szeretne feltenni néhány kérdést. Dimás, azt mondtad, hogy szívesen elmennél valamelyik koncertjére. Milyen érzések vannak most benned? Készen állsz? Csak egy kérdésem lenne. Mit szeretnél megmutatni magadból? Tökéletes technikát, vagy mély érzelmeket? Mindkettőt, de mindenek előtt mély érzelmeket, igen. Elsősorban mély érzelmeket. Nagyon jó válasz. Nagyon jó válasz. Ez egy beugratós kérdés volt, de tökéletes választ adott rá. Nagyszerű. Kiváló. Dimás, nem tudom, emlékszel-e, de azt mondtad, hogy szívesen elmennél Uros koncertjére. Emlékszel erre? Hát persze. Most itt vagy a koncertjén tulajdonképpen, ugye? Izgatott vagy? Gondoltál erre? Igen, persze, hogy gondoltam rá. Talán a közeljövőben megpróbálhatunk valamit közösen csinálni. Miért is ne? Igen?
Nagyon örülnék neki, mert szerintem Uros az egyik legnagyszerűbb művész a versenyben. Köszönöm szépen. Maradjanak velünk, mert egy rendkívüli zenész következik. Lenyűgöző, inspiráló és fáradhatatlan, aki egy olyan darabot hozzá nekünk, ami a szíve legmélyéről szól. Uros! Köszönöm. Uros! Sok szerencsét! Bravo! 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 Bravo!
Úros állótaps! Ó, te jó ég! Hihetetlen! Ez tényleg hihetetlen! Szerintem az a varázslat, amikor már nem is érzékeled, hogy valaki hangszeren játszik. Nem gondolsz a technikára, csak elmerülsz a szenvedélyben, és minden más eltűnik körülötted. Ez az igazi művészet, és én ezt éreztem. Köszönjük az élményt. Köszönöm. Valóban lenyűgözött, de nem szeretném a véleményemmel befolyásolni a zsűrit. Hadd kérdezzem meg, Dimás most is olyan hatással volt rád, mint a múlt héten, vagy még inkább lenyűgözött? Azt hiszem, még nagyobb hatással volt rám. Csak egy dolgot szeretnék mondani. Kívánom, hogy a művészeted sok szívet érintsen meg. A mai előadásod valami igazán különleges dolog kezdete volt. Köszönöm szépen. És úgy gondolom, hogy nem sokára te leszel minden idők egyik legnagyobb művésze az egész világon. Miért is ne? És hát, nem akarok a technikai képességeidről beszélni a maestro előtt, de a glissandód tökéletes volt, és a legátóid is nagyon szépek. Hauser, egyetértesz Dimással? Úgy érzed, megvan benne a lehetőség, hogy a világ legjobbja legyen? Testvérem, oda tetted magad. Értjük egymást. Mondhatni, a szomszédom. Szerbiából érkezett, így különösen büszke vagyok rá. A lassú részek meghatóak voltak, a gyors részek pedig virtuózak. Úton vagy afelé, hogy igazán érett művészé válj, mert minden szükséges adottság megvan benned. Nagyon büszke vagyok rád, csak így tovább. Köszönöm, köszönöm. Ezen az úton kell tovább haladnod. András, sikerült most megtalálni azt a finom egyensúlyt, ahol a technikai kihívások legyőzése mellett megmaradt a szenvedély és a művészi jelenlét? Teljes mértékben. Zseniális voltál ma este, Uros. Úgy gondolom, ma este láthattuk a csúcsformádat, és azt éreztem, mintha csak improvizálnál itt. Ennél többet nem is lehet tenni ebben a darabban. Számomra minden pillanata annyira őszinte volt. És lehet, hogy tévedek, de úgy éreztem, te is nagyon élvezted, és ez nagyszerű volt. Egyszerűen szuper. Köszönöm szépen. Ejha! Szuper! Ha valaha rossz napod lenne, csak emlékezz ezekre a szavakra, és már is jobban fogod érezni magad, bármi is történjen. No matter what is happening. Veronika, rád milyen hatással volt ez az előadás? Úgy olvastam, 3 különböző hangszeren játszol. Mint 3 hangszeren ilyen jól játszol? Hát, brácsán igen, zongorán annyira nem. Csak viccből kérdeztem. Azt akartam mondani, hogy lenyűgöző voltál. És úgy tudom, a virtuózok már eddig is fontos mérföldkő volt a számodra. Például itt találkoztál a tanároddal, amikor 20 éves voltál, igaz? Igen. Igen, úgy gondolom, ez lesz a következő lépés. Köszönjük, hogy a részesei lehettünk ennek a produkciónak. Köszönöm szépen. Igen, úgy éreztük, hogy nem csak nézők voltunk, hanem részesei annak, amit létrehoztál, szóval köszönjük. Köszönöm ezt a csodálatos élményt. Köszönjük a hangulatot, amit itt teremtettél. Mi csak visszatükrözzük azt, amit tőled kaptunk. Gondold át ezt a színfalak mögött, ahol már alig várják, hogy lássanak és gratuláljanak. Hamarosan újra találkozunk. Köszönjük. Köszönöm szépen. Köszönöm. Bravo! Bravo! Szinte hihetetlen, de elérkeztünk a nagydöntő utolsó fellépőjéhez. A mezőny legfiatalabb versenyzőjéhez. Egy rendkívüli tehetség következik, aki ma este minden tudását és szenvedélyét elhozza a színpadra. David Božič! A döntőre olyan darabot akartam hozni, ami odavarázsolja a szerb zenénk ritmusát. És mivel az elődöntőben Rachmaninov megérintette a szívüket, most azt akartam, hogy egy kicsit viduljanak fel. Nagyon örülök, hogy nagy zenészekkel és nagy zenészek előtt játszhatok. Szia, David! Szia! Jó újra látni. Örülök, hogy újra látlak. Gratulálok a továbbjutáshoz. Köszönöm. Egy versenyművet fogsz játszani, Vera Milankovics darabját, és ez a mű nagyon különleges. Szokatlan ritmusú, 9/8-os.
A döntőben szerettem volna átadni a szerb zenénk ritmusát, és mivel a Rachmaninov darab megérintette a szívüket az elődöntőben, most azt akarom, hogy egy kicsit a szívük is táncoljon. Talán ebben a tempóban. Csináljuk egy kicsit gyorsabban, jó? Ez jobb. A zsűritagok kedves szavai alapján úgy érzem, hogy sikeresen adtam elő ezt a darabot, és a legnagyobb öröm számomra az volt, hogy mindannyian felállva tapsoltak. Bravo! Így jó lesz. Ez jobb. Igen. Bravo! Rendben, akkor holnap. Köszönöm. Végre eljött a nagy pillanat, hogy játszhatok a nagy döntőben, és itt képviselhetek minden fiatal szerb tehetséget. Üdvözlünk a színpadon, Dávid! Hogy érzed magad? Hiányoztál már, tudtad? Igen. Én hiányoztam? Igen. Remélem is. Meg akartam nézni, hogy megnőtte már a kezed. Olyan kicsi keze van, de úgy játszik, mintha hatalmas lenne. Mintha 10 ujja lenne egy kezén. Mindkét kezén 10-10. Szerintem nem nőttek, hát jó. De nem is telt el olyan sok idő. Izgulsz? Milyen érzés, hogy te zárhatod a műsort? Fantasztikusan érzem magamat. Nagyon jó. Mi is így érzünk, amikor téged hallgatunk. De tudom, hogy Maestro Placido Domingónak van néhány kérdése, mert nem volt alkalma hallani téged az elődöntőben. Hihetetlen, hogy 11 évesen már igazi virtuóz vagy. Fiatalon sokan elkezdenek zongorázni, tanulni, de én sosem voltam jó zongorista, csak úgy közepes. De ahogy te a te korodban eljátszod Vera Milankovics zongora koncertinóját egy zenekarral, szerintem ez a te korodban. Arra számítunk, hogy te már Köszönöm. most igazi virtuózként fogsz zenélni. Köszönöm. Milyen szép bátorító szavak, csodálatos! Mielőtt a színpadra lépnél, hogy elfoglald a helyet kedvenc hangszerednél, beszoktad melegíteni a kezedet a játék előtt? Nem, csak nekiállok zongorázni. Játék közben melegszenek be? Igen. Akkor hát küldök egy kis energiát neked, hiszen te zárod a műsort. Legyen ez minden idők legnagyszerűbb fináléja, rendben? Köszönöm. Nos, Dávid, tudjuk, hogy számodra a zene egy különleges utazás, ahol minden hangjegy egy történetet mesél el. Bravo, Dávid! Mutasd meg! A színpad a tiéd. Köszönöm. Gyerünk, Dávid!
Bravo! Bravo! Gentlemen? Kezet csókolt neki. Láttad? Lemaradtál róla. Hadd érintselek meg. Igen. Ez most a valóság? Igen. Igen, és te egy igazi ember vagy tényleg? Nézd csak meg, oda néz, még mindig állva tapsolnak. Még szép. Nem akarnak leülni, nézd csak meg, lenyűgöző voltál. Maestro, mi a véleményed? Ugye hihetetlen? Milyen csodálatos, hogy egy női zeneszerző művével és egy fiú előadásával zárhatjuk ezt az estét. Micsoda fantasztikus este. Már most igazi virtuóz vagy. Köszönöm. Erika, egyetértesz a maestróval? Igen, egyetértek. Annyira erőteljes. Néha azt mondják egy ilyen fiatal művészre, hogy ó, milyen cuki, de ő nem cuki volt. Ő kemény volt. És igazi úriember, egy nagyon erőteljes előadó. Úgy játszott, mint egy angyal. Mint egy angyal, de mint egy erős angyal. Egy nagyon erős angyal. Aki legyőzi a világ minden rosszát. És nagyon kíváncsi vagyok a szerzeményeidre. Miket komponálsz? Miféle zenéket? Alapvetően romantikus zenét írok. Illetve hát főleg romantikát. Akkor egy romantikus srác vagy. Igen. Az bizony. Ilyenkor sajnálom, hogy túl öreg vagyok hozzád képest. Én is így érzek. Hallgassuk meg valamelyik művét. Játsz egy kicsit valamelyik darabodba, és mutasd meg a romantikus oldaladat. Jól van. Rendben, mehet, de csak egy rövid részletet, rendben? 10 másodperc romantika. Halljuk hát. Ez az én szerzeményem. Basta. Tehetséges, nagyon tehetséges. Nagyon hatásos. Bravo! Bravissimo! Bravo! Micsoda meglepetés! Köszönöm szépen. Bravo! Köszönöm. Nem véletlenül mondjuk, hogy a klasszikus zene jövője a virtuózók. Szerintem most bebizonyítottuk, hogy így van.
Akkor hát halljuk José Carrerast. Milyen érzéseid vannak? Egy igazi fenomén. Nem csak tehetséges, nem csak nagyszerű érzéke van a zenéhez, hanem egy igazi fenomén. Egy fenomén? Köszönöm szépen. Köszönöm. Figyelj! Írnál nekem egy dalt csellóra? Rendben. És majd együtt előadjuk. Esetleg csellóra és énekhangra? Legyen! Ez az! Nem. Dimásra nincs szükségünk, elnézést. Az úr nagyon elfoglalt, mert tele van a naptára, úgyhogy a szüleivel kell beszélnetek, kérjetek időpontot. Tudja, milyen egy szép dallam. Nagyon dallamos és romantikus vagy, már ilyen fiatalon is. Ez tényleg zseniális. Íme a 21. századi Rachmaninov. Ez nem pusztán tehetség, ez valami egészen kiemelkedő. 31. Zseni vagy. 21. század. Köszönöm. Zseni vagy. Na jó, hát emlékezz majd, hogy barátok voltunk, jó? Rendben. Barátok vagyunk, és a csodálatos virtuózók családtagjai. Ez volt az utolsó előadás, úgyhogy kérek egy tapsot. Még egyszer köszönjük, David. Köszönöm. Most csatlakozhatsz a többiekhez, de hamarosan visszatérünk ide, és újra beszélünk. Még egyszer köszönjük, bravo! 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 Köszönöm. Rendben, azt kell mondanom, úgy érzem, nagyon drámai lesz a műsor vége. Ki lesz a ma esti műsor győztese? Lenyűgözőek, nem lehet összehasonlítani őket. Egyszerűen mindketten lenyűgözőek, és most jövünk mi. Az este legnehezebb pillanata. Talán Maestro Domingo tehet értünk valamit. Most először volt nehéz döntenem. Csak egy valaki nyerhet. Nem tudom, ki legyen. Ha nem játsza a saját művét a végén, a másik versenyzőt választottam volna, de megmutatta, milyen zseniális zeneszerző. Karizmatikus és felkészült. Ezért változtattam meg a véleményemet. Az a gond, hogy először játszotta a versenyművet, utána viszont előadta a sajátját, és amivel teljesen lenyűgözött minket. Imádtuk a másik darabot. Zseniális volt. Most játszott először zenekarral. Szinte hihetetlen. Fontos megjegyezni, hogy a saját szerzeménye nem volt a verseny része. Elsősorban azokat a darabokat kell értékelnetek, amelyeket a versenyre hoztak. And we're part of the competition. Nem Tudom, hogy lehetséges. nehéz elvonatkoztatni. Ez nem lehetséges azok után, amit hallottunk. Pontosan. Igen. Kíváncsi vagyok. Te mit mondasz erre? Ez szinte hihetetlen. Természetesen imádtam Uros produkcióját. És David első darabjánál a háttér valóban tökéletesen illeszkedett a zenéhez. Ez különösen tetszett, mert vizuális típus is vagyok. Ez is része az előadásnak, ez egy nagyon jó észrevétel. A produkció egészét kell nézni. A zsűriben ülő zenészek figyelik a zenei dolgokat, hiszen ez az ő területük. És mi következett utána? Egy sokoldalú zsenit láttunk a színpadon. A jövőben a világ egyik legjobbja válhat belőle, szóval... Szerintem ma globálisan nagyon fontos maga az ember. Milyen személyisége van annak, aki a színpadon áll. Ha gondoljunk például Callasra. Na igen. Ő gyakran követett el hibákat. De a közönség nem a tökéletességet keresi. Pontosan azt keresi, amit mondtál, a karizmát. És benne ez megvan, és meg is mutatta. Nagyon fontos, hogy milyen hatással van ránk. Csak annyit mondhatok, hogy ezt soha életünkben nem felejtjük el. Én is örülök, hogy hallhattam. Számunkra ő ma egy csoda volt. Igen, lesznek első és második helyezettjeink ma este, Igen. de ő egy csoda. Rendben, akkor úgy döntöttünk, hogy létrehozunk egy csodadíjat. Kiváló ötlet. A csodadíj előtt még hozzátok meg az este utolsó döntését. Szerintetek a két versenyző közül ki nyeri a virtuózók 10. jubileumi évadát? Season of Virtuosos. A két szerb versenyző közül ki legyen ma este a győztes? Ez itt a nagy kérdés.
A párbajok végére értünk a döntőben. 10 kivételes fiatal művész előadásában gyönyörködhettünk, akik mind kifinomult és kiemelkedő produkciókat mutattak be. Ám a virtuózók mindig képes még tovább fokozni az élményt. Az eredményhirdetés előtt egy látványos és különleges zenei produkció következik 4 világhírű művészünktől. Most a My Way című klasszikust hallhatjuk előadásukban. Dimas, Hauser, Maestro José Carreras és Maestro Plácido Domingo. And now the end is near, and so I'll face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived and I'm this fall. I travel each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and much more than this, I did my way. And there were times, I'm sure you know, when I be told more than I can show. What many times when there was doubt, I ate it up and spell it out. I faced it all, and I stood tall and did it my way. What is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly did, and not the words of one who needs. The record shows I took the blows and did it my way. What is a man? What has he got?
Már 10 éve hagyomány, hogy a virtuózó kiválasztja az év zenepedagógusát. Idén sincs ez másképp. A 2024-es év zenepedagógusa díjat a Fesztivál Akadémia megalapításáért, az elmúlt években megvalósult magas színvonalú mesterkurzusok és koncertek szervezéséért, valamint a tehetséges gyermekek támogatásáért tett hatalmas erőfeszítéseért. Kokas Katalin kapja. Gratulálok! Mindannyiunk számára inspirációt jelentesz, és reméljük, hogy a jövőben is sok tehetséges fiatal zenész pályáját fogod egyengetni. Most pedig fogadjátok szeretettel Maestro José Carrerast, aki átadja a díjat. Köszönöm. Gratulálok. Köszönöm szépen. Nagyon megérdemelted. Köszönöm. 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 Bravo! A maestro azt mondta, nagyon megérdemelted. Kérlek, oszd meg velünk, milyen érzés a legjobb tanárnak lenni, és mit szeretsz igazán a tanításban. Ez egy kiváltság, és nagy megtiszteltetés számomra, hogy Maestro José Carreras mellett állhatok. Köszönöm. Mindig is ő volt az egyik példaképem, és most is az. Az ő hangját hallgatva nőttem fel. Nagyon köszönöm az elismerést. Köszönöm szépen. És köszönöm a virtuózok családjának, hogy ezzel a díjjal lehetőségeket nyitnak meg előttem, mert a tanítás a legcsodálatosabb dolog a világon. Az elmúlt évek során a férjemmel közös programsorozatunk, a Fesztivál Akadémia Budapest keretében 240 mesterkurzust tartottunk, amelyeken számos tanárral és több ezer fiatallal találkozhattam. És azt hiszem, nekik köszönhetem, hogy most itt állhatok, és kívánom, hogy soha ne érjen véget a közös munka. Gyönyörű gondolatok. Nagy tapsot kérek. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Kérem. Hölgyeim és uraim, elérkezett a pillanat, amire mindannyian vártunk. Ma este 5 ország legkiválóbb fiatal tehetségei vannak itt velünk. Köszöntsük újra fantasztikus versenyzőinket a virtuózók színpadán. És itt vannak persze műsorvezető társaim is, Pietro és Gabi. Örülök, hogy látlak benneteket. Micsoda este volt, Ida, micsoda este. Mindannyian nagyon izgultunk, de nagyon boldog vagyok. És egy kicsit kimerültek is vagyunk, mert nagyon-nagyon feszült döntő volt. 5 nemzet, 10 hihetetlenül tehetséges versenyző és egy közös cél. Országuk legvirtuózabb zenészévé válni. Hónapok, sőt évek kemény munkája, álmai és kitartása áll mögöttük. Minden hang, amit ma este játszottak, szívükből és lelkükből szólt. Azt is megtapasztalhattuk, hogyan válhat a komoly zene és a tehetség maradandó örökségé a jövő generáció számára. A zsűri döntése azonban nem csupán a technikai képességekről szólt, hanem az érzelmekről is. A történetmesélésről és a közönség megszólításáról. És most már csak pillanatok választanak el minket attól, hogy kihirdessük a nagy döntő győzteseit. Mielőtt azonban ezt megtennénk, megkérem a zsűrit, ossza meg velünk gondolatait a ma estéről. Maestro, milyen benyomásaid vannak a ma esti döntőről? Milyen érzésekkel térsz ma haza? Bár minden év más és más, azt kell mondanom, hogy az idei volt eddig a legjobb. Tényleg? Elmondhatom, hogy ez egy csoda volt. A miracle. Tapsoljuk meg ezt a csodát a színpadon. Köszönjük a szép szavakat, Maestro, köszönöm. 10 csodálatos, igazán nagyszerű fiatal művészt hallhattunk. Ez a generáció fogja életben tartani a komoly zenét és az operát.
Classic music. Legalábbis bízom benne. Let's hope so. A klasszikus zene jövőjét jelentő fiatal tehetségek. A klasszikus zene jövője jó kezekben van. Veronika, megfelelt ez a döntő az előzetes várakozásaidnak? Először vagyok itt, úgyhogy szeretnék köszönetet mondani mindenkinek. Elsősorban nektek, mert megvan bennetek a képesség, hogy nagyszerűen muzsikáljatok, és helyesen használjátok ezt a tehetségeteket. Már 10 év telt el azóta, hogy az ötlet valósággá vált. Most pedig azt kívánjuk, hogy még 100 évig folytassátok. 100 évig, sőt még tovább, ugye, Nana? Grazie mille, Veronika. És hatalmas köszönet a zsűrinek az elkötelezettségükért és értékes meglátásaikért, valamint azért, hogy támogatták a versenyzőket abban, hogy fejlődjenek az itt töltött idő alatt. Kérem, tapsoljuk meg még egyszer a zsűrit. Egyre nő a feszültség. Mert most következik a nagy pillanat. Lássuk, melyik fiatal virtuóz került egy nagy és fontos lépéssel közelebb az álmaihoz. Hölgyeim és uraim, kedves versenyzők, következzenek az eredmények. Elérkezett a pillanat, hogy kihirdessük a Virtuózók 10. jubileumi évadának első győztesét. Kezdjük Ausztriával. Kérlek, gyertek ide. Amelie és Dylan. A döntőben Amelie és Dylan mérkőzött meg egymással. És most a zsűri döntése alapján a nyertes nem más, mint Amelie! Az este első győztese. Gratulálok, Amelie! A hárfa számomra az egész világot jelenti. Az álomhangszerem. Az egész szívem az övé. Egy teljesen más univerzumban éreztem magam. Valahogy megéreztem az alkotás szellemét. Nem tudtam elképzelni, hogy ez a darab ilyen felségesen is megszólalhat. Fantasztikus élmény volt. Nagyon magabiztos előadás volt. Gyönyörűen képviselted Ausztriát. Dylan, téged is nagyon szeretünk, és te is igazán lenyűgöző voltál. Köszönjük. Kérlek, mutasd meg a csodálatos tehetségedet a világnak. Bravo, bravo nekik! Bravissimi, bravissima és bravissimo. Ida! Ma este minden a zenéről szólt. A határtalan szenvedélyről és tehetségről. És most következzen a második ország, Szlovénia, amit Mark és Lukas képviselt. Kérlek, gyertek ide hozzá. Két fantasztikus előadót ismerhettünk meg bennetek. De végül csak egyikőtök nyerheti el a Virtuóz címet. Hölgyeim és uraim, Szlovénia virtuóza Lukas! Gratulálok, Lukas! Hadd öleljelek meg! Hatalmas gratuláció érte. Tényleg, belőle szólista lesz. És képes is vagy rá. Látszik rajtad, hogy valóban örömödet leled a zenélésben. Mindenki az asztalon dobolt a kezével. Szerintem ez jó jel. Nagyon-nagyon élveztem. Bravo, bravo! Világos, hogy elképesztően tehetséges, csodálatos zenész vagy, úgyhogy kérlek, folytasd tovább ugyanígy. Ne hagyd abba, fantasztikus vagy. Köszönjük szépen! Hű,
Hűha, micsoda este! Micsoda hihetetlen tehetségek csatája! És most két másik hihetetlenül tehetséges versenyző következik, akik Montenegrót képviselik. Köszöntünk titeket! Petar és Krisztina. Petar és Krisztina felejthetetlen pillanatokat szereztek ezen a színpadon. Bár mindketten lenyűgözték a zsűrit, csak egyikük nyerhet. A Virtuózók 10. jubileumi évadának montenegrói győztese Krisztina! Gratulálok, Krisztina! Örülök, hogy nyertél. Nagyon megérintett az előadása, és láthatóan ő maga is nagyon élvezte. Csodálatos volt, gratulálok! A szíved nekünk énekelt. Csodálatos érzés volt hallani a szívből jövő zenét. Itt olyan lágy és érzékeny volt. Igazán meghatott. Ennyit tudok mondani. Krisztina! Petar! Gratulálok, és tudod mit? Király vagy. You're the man. Király vagy. Bravo! Bravo! Az én gitárhíróm. Ugye, óriási tehetség. Valóban óriási tehetségek. Jól van. Folytassuk a műsornak otthont adó országgal, Magyarországgal. Magyarországról szintén két kiemelkedő tehetséget láthattunk. Gáspárt és Mátét. Kérlek, gyertek ide hozzánk. Gáspár és Máté, mindannyian biztosak vagyunk benne, hogy mindketten tovább formáljátok majd a komoly zenejövőjét. Ma este azonban csak egyikőtök lehet virtuóza. Így tehát Magyarország idei győztese Gáspár! Gratulálok, Gáspár! A játékod igazán elegáns volt. Köszönöm szépen. Köszönöm. Remélem a legjobbak közé fogsz tartozni a jövőben. Köszönöm szépen. Ez valóban egyedülálló volt. Megvan benned a képesség, hogy megérintsd az emberek szívét, és ez számít a legtöbbet. Ez a legfontosabb, hogy megkönnyezzék a zenédet. Ez a mű már önmagában is lenyűgöző, de amit te tettél vele, Gáspár, az valóban felemelő élmény volt. Csak így tovább. Fényes karrier áll előtted. Gáspár! Te is megérdemelted volna, Máté. Fantasztikus voltál. Kiemelkedő. Máté, te már mindent tudsz, már rengeteg dicséretet kaptál, úgyhogy folytasd ugyanilyen nagyszerűen. Ez az este a zenediadala volt, amely mindannyiunkat lenyűgözött. Végül pedig következzen Szerbia! Dávid és Uros. Üdvözlünk titeket a színpadon. Ez az este utolsó nagy bejelentése. A zsűri meghozta a döntését. A Virtuózók 10. jubileumi évadának szerbiai győztese Dávid! Gratulálok, Dávid! Gratulálunk! Csodálatos voltál!
Szerintem mindannyiunkat lenyűgözött. Még csak 11 éves. Tényleg fantasztikus volt. Libabőrös lettem, ami nem gyakran fordul elő velem. Fantasztikus este volt. Már most igazi virtuóz vagy. Nagyon erőteljes előadó. Nem cuki volt. Ő kemény volt. Úgy játszott, mint egy angyal. Köszönöm szépen. Bravo! Köszönöm. Tényleg csak 11 éves vagy? Igen. Rendben. Mindannyian tudjuk, milyen nagyszerű zenész vagy, Uros. Te egy földön túli tehetség vagy, de ezt már tudod. Ladies and gentlemen, hölgyeim és uraim, íme a Virtuózók 10. jubileumi évadának győztesei. Virtuózos! Gratulálunk! És természetesen hatalmas tapsot kérünk minden ma esti fellépőnek. Ez a taps nektek szól. Valóban lenyűgöztetek minket hihetetlen tehetségetekkel, rengeteg szenvedélyt és szépséget hoztatok a komoly zenevilágába. Most pedig felkérem dr. Hankó Balást, Magyarország kultúráért és innovációért felelős miniszterét, hogy fáradjon a színpadra, és adja át az első díjat a győzteseknek. Jó estét kívánok, miniszter úr! Köszönjük! Jó estét! Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Kedves, fiatal tehetségek! És tiszteletre méltó zsűritagok! Egyszer egy neves amerikai üzletember látogatott el a minisztériumba, és amikor elmondta neki, hogy a portfólióm többek között a kultúrát, az innovációt és a felsőoktatást is magában foglalja, rám kacsintott, és azt mondta, értem, ön a menő dolgok minisztere. Igen, valóban nagyon menő dolog támogatni a kultúrát, a klasszikus zenét, a fiatal zenészeket és az innovációt, valamint olyan magyar kulturális márkákat, mint a Virtuózok. Az elmúlt 10 évben ez a tehetségkutatóverseny több száz klasszikus zenét tanuló diákot fedezett fel, és adott nekik lehetőséget nem csak Magyarországon, hanem az egész Kárpát-medencében. A magyar kormány számára pedig kiemelt fontosságú a fiatal generáció kreativitásának támogatása és tehetségének gondozása. Sokszor mondják, hogy a legfontosabb nem a győzelem, hanem a részvétel. A virtuózok esetében ez különösen igaz. Itt ugyanis mindenki nyertes. Természetesen elsősorban azok, akik kategóriájukban az első helyen végeznek, de a többi versenyző is, valamint tanáraik, családjaik, zsűritagjai és a világ minden táján élő közönség, akik élvezhetik ezeket a fantasztikus előadásokat. Szeretnék mindannyiuknak gratulálni. Büszkék lehetnek magukra. Hiszen a versenyen való részvétel nem csak tehetséget, hanem rengeteg gyakorlást és kemény munkát is igényelt. De ezen a ponton szeretném bátorítani is önöket a legújabb tudományos kutatások eredményeivel, amelyek bizonyítják, hogy a klasszikus zene javíthatja az agyműködést és csökkentheti a stresszt. Ebben az emelkedett hangulatban szeretnék ismét köszönetet mondani a szervezőknek, a résztvevőknek, a zsűritagjainak, hogy Magyarországot, Liszt, Bartók és Kodály hazáját a klasszikus zene központjába helyezték. Köszönöm. Köszönjük, miniszter úr! Most az ön megtisztelő és örömteli feladata, hogy átadja a díjakat a győzteseknek. Köszönöm. Gratulálok. Köszönöm szépen. Yeah, gratulálok. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Szeretettel gratulálok. Gratulálok. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen Hankó Balázs miniszter úrnak. Balázs Hankó.
Most pedig fogadják szeretettel Andrónyi Kolost. Ő a Duna Televízió csatorna igazgatója, aki átadja második helyezettünknek a Virtuózok porcelánhegedűjét, egy gyönyörű hollóházi mesterművet. Szintén őket illeti egy különleges koncert lehetőség is a Liszt Ferenc Zeneakadémián. Köszöntjük Önt! A Virtuózok jubileumi 10. évadának ezüstérmesei. Dylan Russell. És alapíthatnánk egy együttest. Tuccellos néven. Azt a... Mark Lev Krainz. Milyen gyönyörű interpretáció volt, tényleg? Ez egy kerekprodukció volt. Egy biztos tudású fiatal zenész. Petar Nikolic. Ez egy nagyon bátor darabválasztás. Olyan gyönyörű ez a darab. Nagyon tetszett. Minden hangban, amit játszol, ott van egy darabkal szenvedélyedből. Azt kívánom, hogy mindig bátran mutasd meg a világnak azt a sajátos zenei világot, ami benned rejlik. Paládi Máté. Nekem annyira tetszik a stílusod. Maradj ilyen, amilyen vagy, és ebből soha ne adj alább. Fantasztikus volt. És tudnod kell, hogy itt Budapesten van egy nagyon különleges örökségünk, Liszt Ferenctől ered. És most már te is ennek a különleges örökségnek a részese vagy. Te képviseled a következő generációt. És Uros Adamovics. Kívánom, hogy a művészeted sok szívet érintsen meg. A mai előadásod valami igazán különleges dolog kezdete volt. Te leszel minden idők egyik legnagyobb művésze az egész világon. A Virtuózok 10. évadában a nagy érdemű zsűri külön díjat is kioszt a versenyzőknek. Akik külön díjat kapnak: Kelemen Gáspár, Amelie Jadeknap, Uros Adamovics, Lukács Grum, Petar Nikolic, Mark Lev Krainz, David Božič és Bogányi Trisztán. Véget ért a Virtuózok nemzetközi versenyének 10. jubileumi évada. Ez a csodálatos zenei utazás minden évben újra és újra inspirál és lenyűgöz minket. Ida, én most már teljesen megértem, hogy te, én és még oly sokan mások miért szeretjük ennyire ezt a versenyt. Egyszerűen hihetetlen látni, ahogy a zene lebontja a korlátokat, és egy olyan univerzális nyelvé válik, amely mindannyiunkat összeköt. Ida, óriási élmény volt veled itt lenni ezen a színpadon. Fantasztikus vagy. Pietro, te nem különben, köszönöm. És ne feledd, örökre a Virtuózok családjának tagja vagy. Nagyszerű, megtisztelő és felemelő érzés. És Gabiról se feledkezzünk meg. Gabi, gyere ide hozzánk. Óriási öröm volt veled együtt átélni ezt a csodálatos élményt. Gabi, a Český Krumlov Fesztivál igazgatója, ahol minden estét a virtuózok tehetségeinek szentelnek. Köszönjük szépen! Hamarosan találkozunk. Hamarosan találkozunk, és köszönjük a támogatást, Gabi. Köszönöm. Öröm volt. Köszönjük mindenkinek, hogy velünk tartottak ma este. És további csodálatos estét kívánunk, és ne feledjék, a virtuózok a klasszikus zene jövője. Reméljük, jövőre újra találkozunk. Viszontlátásra! Arrivederci! Do videnia! Nasledanou! És viszontlátásra! Budapestről! A műsor főtámogatója az MVM. A műsor támogatója a MET csoport.
A műsor támogatója a Kulturális és Innovációs Minisztérium. A műsor és a tehetségek kiemelt támogatói. A műsor támogatói